Tisztelt Csillag Tamás vezérigazgató úr! Szabadgyőzsek neveljük, és már 6 év az önök adósa. Erre 789 000. Hát önnek, hát cégnek festettétek, nem? Hát a vezérigazgató személyesnek adtuk a dolgot. Ja, diákhitel tartozáson forintban festnek. Jó a levél. És ez elment mikor? December 16-án? És Jó, hát... ilyen képet. Aha. Jó, hát viccnek, meg trükknek, jó, de tudod, azért ez egy állami kontroll alatt álló cég. Ha ő is megfelelőképpen viccesnek találja, akkor reagálhat erre egy ilyen. De mert tudod, ő nem is tudom, hát ő nem teheti meg. Ő ezt egyféleképpen, hogy ő ide adja a pénzt, te meg visszafizeted. A kép meg az övé. Jó, hát talán ezt meg tudjuk így, le tudjuk egy erős... Jó van, Jó, ötletnek jó, de hát ennyi, egy ötlet. csak ne keseredjetek el, hogy egészen szarba áll az gyűlre. Jó, hát igyekszünk eladni ezt a képet. Először azt fogadtuk meg, hogy neki fogjuk felajánlani. Neki nem kell, akkor megyünk máshoz. Ez a kép ezért lett megfestve.